Hol van Arany János megyfabotja? Ki vitte el? Katika, ki vitte el a botot? Jó napot kívánok! Az Arany János Református Gimnázium stúdiójának rendkívüli adásával jelentkezem. Iskolánk névadójának félreőrzött ereklyéjét, Arany János megyfabotját ma hajnalban ismeretlen tettes eltulajdonította. Szerencsére a helyszín előtt több bűnjelet is tudtak rögzíteni. Új lenyomatot és DNS mintát is találtak. A 12. C-osztály munkatársai nagy erőkkel dolgoznak a tettes kézrekerítése és a megyfabot megtalálása érdekében. Con los terroristas! And do the Harlem Shake. És most kapcsoljuk helyszíni tudósítóinkat. Tanárónak milyen véleménye az elmúlt napok eseményeiről? Hallottam ezt a rettenetes hírt, hogy eltűnt a híres nevezetes megyfabot. Ezt én több okból is nagyon aggasztónak tartom, ugyanis ez a bot speciális tömegénél és alakjánál fogva úgy hajlította meg a teret a gimnázium körül, hogy annak vonalai mentén azok a tanulók is bejutottak az épületbe, akik ezért a tavaszi levegő hatására ellenkező irányba indultak el. Másrészt ugye meg akartuk segíteni a hős észak-koreai népet elleni nehéz harcában, és erre támaszkodtak volna a küzdelembe, és most ez is kútba esett. És még arra is gondoltam, hogy ha jobban belenézünk a kérdésbe, akkor a kvantummechanika bizonytalansági relációja szerint, mivel bizonyos mennyiségek szorzata állandó érték, ezért ha a megyfabotot elég rövidre vágnánk, akkor annak színe, a piros szín úgy kiterjedne, hogy esetleg a lányok is festetnék vörös árnyalatúra a hajukat. És emiatt én, mivel nagyon aggódom, föl is szólítom az iskola minden jó szándékú tanulóját, hogy szabad idejét töltse a megyfabot megkeresésével. Hát köszönöm, ennyit szerettem mondani a nyugdíjhoz közeledő szenvedés pedagógusok nevében szerettem volna ezt elmondani. Köszönjük szépen, tanár úr! Tanárnőnek mi a véleménye az elmúlt napok eseményeiről? Fel vagyok háborodva, mélységesen fel vagyok háborodva. Az, hogy a mai világban veszi valaki a bátorságot, hogy iskolánk szimbólumát, a megyfabotot eltulajdonítsa, hát azt az embert el kell kapni. Nagyon gyorsan, bilincsbe kell verni, börtönbe vele. Kapják el, kérem. Köszönjük szépen! Először is szeretném leszögezni, hogy mennyire kétségbe vagyok emiatt esve. Remeg a kezem, egész éjjel nem aludtam. Lehet, hogy új időpontot kell a pszichológusomtól kérni. Egy ilyen ereklyét elvinni egy református iskolából. Kérem szépen, itt ügyeletes tanárok vannak. Nem létezik, hogy ezt valaki ne látta volna, hogy elvitték. Ilyen nincs, hogy ezt nem vette észre valaki, hogy onnan elvitték a tárlóból ezt a megyfabotot. És biztos, hogy gyerek volt. Ezt épeszű felnőtt ember nem tehetné meg. Rendben, köszönjük. Erekje eszmei értéke felbecsülhetetlen. A kézrekerítőket hatalmas jutalom várja. Kérünk mindenkit, hogy szavazataikkal segítsék a 12. C-osztály munkáját.
Köszönjük kedves nézőink figyelmét, kérem továbbra is maradjanak velünk, és kövessék figyelemmel programjainkat. Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up.